nézőket, önök egy újabb kapaszkodót látnak, dicsértessék Jézus Krisztus, és köszöntelek sok szeretettel, Angéla testvér. Dicsértessék a Jézus Krisztus. Elérkeztünk a harmadik parancsolathoz, nézzük meg Csaba testvér, mit mond. Kedves zarándok testvéremet nagy-nagy szeretettel köszöntöm. A tíz parancsolat harmadik parancsa nagyon egyszerű és világos. Az Úr napját szenteld meg. A Szentírás le is írja, hogy a mennyei atya teremt, alkot, valamit létrehoz, és megnyugszik, gyönyörködik bennem, leül, és megpihen. És igazából azt szeretné, hogy mi is, becsületes munkánkat végezve, elfáradunk, és hétvégén leüljünk, tudjunk gyönyörködni, nem csak abban, amit létrehoztunk, hanem azokban is, akikkel létrehoztunk. Tudjunk gyönyörködni Teremtő Istenünk ajándékaiban. Boldogok legyünk. A vasárnapot úgy tudnánk megszentelni, hogyha valahogy mennyi atyánknak ezt a szép vonását felragyogtatnánk a mi arcunkon. Tehát nem elég csak az, hogy elmegyek vasárnap a szentmisére, aztán ki van pipálva, hanem valahogy ez a nyugalom, ez a gyönyörködés az életbe, Istenbe, környezetembe, ez kellene átjárjon bennünket. Ebben a csodálatos parkban, hiába, hogy ősz van és már hullanak a levelek, valahogy az ember tud gyönyörködni. Valaki elültetett egy fát, és megnőtt hatalmas ez a platán, itt ülünk alatta, és ez a valaki, aki ezt elültette, egész biztos a mennyek országába, gyönyörködve néz vissza arra, jé, mekkora lett ez a fa. Valahogy ugyanezt kellene mi is tegyük. Ha itt ezen a földön nem tudjuk megszentelni legalább heti egy napunkat, a vasárnapot, ha nem tudunk gyönyörködni a munkánkba, életünkbe, akkor vajon a mennyországba, ahol folyamatos vasárnap lesz, fogunk tudni? Jézus Krisztus feltámadt, szeret bennünket. Húsvét vasárnapján jött közénk. Adja az Úr, hogy tényleg minden vasárnap számunkra Isten pihenő, gyönyörködő vasárnapja legyen. Az újrakezdés napja, a feltámadásé, a kiengesztelődésé. Hát az életünk újra tervezésének a napja. Szenteljük meg a vasárnapot. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen kezdetben, vala most, és mindörökkön örökké. Amen. És hát a harmadik parancsolat, az Úr napját szenteld meg. Ez mindig vasárnap? Igen, vasárnap, mert az a hetedik nap. A zsidók a szombatot ünnepelték, hiszen a Teremtés könyvében benne van, hogy a hetedik napon Isten megpihent az ő tevékenységében, és ez nekünk példa. Ugye a történelmet megnézzük, erre azt látjuk, hogy a különböző népek ünnepeket ültek, és ezek az ünnepek segítették a pihenésüket. De az a rendszer, hogy minden hetedik napon megpihenünk, ez az emberi élethez rendkívül fontos. Napóleon aztán kitalálta, hogy legyenek dekádok, a túl sok minden hetedik. És érdekes, ha felborult a rendszer, az embereknek szüksége van a hetedik napon megpihenni. Azzal együtt sokszor látom a saját diákjaimon, amikor bejönnek az iskolába, hétfő, nulladik óra, vagy első óra, mind a kettőben tanítok, nagyon fáradtak. Tehát nem olyan megpihenve érkeznek meg, annyi mindennel foglalkoznak, hogy kevés bennük ezekben az időkben időnként a pihenés. Fontos, hogy pihenjünk, és ne csak pihenjünk, hanem fedezzük fel Isten csodáit. Ahogy a Csaba testvér is mondja, hogy csodálkozzunk rá, mi mindent tett Isten velünk ezen a héten. És ezért ez valóban legyen a pihenés napja, de mi keresztények nem a szabbatot ünnepeljük,
vagy más néven, van a nével a sábbátot, hanem a nyolcadik nap, egy nappal el van csúsztatva, mert Jézus feltámadásának az ünnepe. És egyben ünnepeljük, hogy Jézus feltámadt. És ha valamelyik szentnek akkor esik a éppen a különleges napja, akkor is a feltámadást ünnepeljük, mert az annyira nagy csoda. És az örök feltámadásra, a mennyei valóságra vagyunk ilyenkor tekintettel. Mit jelent egyébként a pihenés? Tehát emlékszem, gyerekkoromban a papbácsi mindig azt mondta, hogy azt a krumplit, amit vasárnap szedsz ki, azt meg van mérgezve, az nem jó. Tehát, hogyha vasárnap dolgozik az ember, akkor az bűn. Na hát ezt Jézusnak is feltették már, amikor gyógyított. És fel voltak háborodva, hogy mi az, hogy ő szombaton gyógyít, a hetedik napon gyógyít, pedig pihenni kell. És akkor erre Jézus azt mondta, miért? Hogyha a kútba esik az állatod, nem húzod ki rögtön? Tehát nem arról van szó, hogy dolgozunk, de ha úgy jön ki a lépés, tehát ez nem olyan rettenetes, viszont tényleg adjuk meg a testünknek is a pihenést, és adjuk meg a figyelmet, hogy az egész lényünk ráirányuljon Isten jelenlétére, és együtt tudjunk ünnepelni. Hát el lehetne menni máskor is szentmisére, én is járok minden nap, de a néppel együtt ünnepelni Istent, a néppel együtt dicsőíteni, az valami módon egészen más, egészen több. És együtt ünnepeljünk, és akár utána milyen jó, amikor a mise után tudunk beszélgetni egymással, megosztani, hogy kivel mi van. Nem tevékenykedni és benne lenni a malomkerékbe, hanem építeni egymással a kapcsolatot. Ennek a vasárnapi pihenésnek kötelező része a szentmisére menni is. És hogyha valaki nem tud épp vasárnap menni, akkor az megint csak azt kérdezi, hogy bűn. Az egyház ezt kéri, mert Isten is ezt kéri, hogy a hetedik napot szenteld meg. Most nem arról van szó, hogy valaki mondjuk beteg, és nem tud elmenni, hanem amikor valaki el, hát én most inkább sorozatot nézek, vagy most inkább elmegyek és meglátogatok valakit. Az időt Istentől kaptuk. Adjunk hálát. És ezt az idő, azt mondjuk, hogy nincs időm. Tehát mindenkinek arra van ideje, amire csak akarja, őszintén szólva. Ha az egyház ezt mondja, hogy a hetedik napot szenteld meg, mert Isten ezt mondja, akkor tegyük már meg. Az az egy-két óra igazán nem sok, a teljes, a 168 órához képest, amit kaptunk egész héten. Miért féltjük azt a kicsit az Istentől? Miért féltjük azt a kicsit az egyháztól? Ha én kivonom magam a templomból, valamint többieket is megkisebbítem, mert nem vagyok jelen. Adjam bele magam a jelenlétemmel, az imámmal. Amikor a szentmisének van egy szándéka, akkor azért közösen imádkozunk. Az én imám is benne van, az én jelenlétem is benne van. Ne vonjam ki magamat a közösségből. És a szentmisénél maradva egy kis személyes tapasztalat, hogyha utolsó percen esem be a templomba, akkor általában nem sikerül bekapcsolódni. Tehát, hogy megadni az időt rá, megadni a teret, hogy az ember felkészüljön rá, ugyanilyen fontos. Tehát, hogy maga, már azzal is, mert azt szokták mondani, hogy na és miért kell olyan szépen felöltözni vasárnap a templom, hogy lássa mindenki, nem? Amikor vidéken laktam gyerekkoromban, akkor ezt nagyon nem szerettem, hogy na, kiöltözünk egymásnak. Fontos azt, hogy tudni, hogy én miért öltözöm, mert ez ünnep, ünnepbe öltözöm, és az kihat rám, mert ünnep van. Adjunk hálát az Istennek. Tehát ki miért öltözik ki, azt mindenkinek magának kell megvizsgálnia. De a magának a szentmisének az ünneplése, az egy nagyon nagy jó. Milyen jó, hogy ünnepelhetünk. És erre hadd mondjak egy példát, amikor a szüleimmel eljártunk szentmisére még a kommunista, az átkos időszakba, akkor mi nem mehettünk a saját falunkba, mert mind a két szülőmet kirúgták volna az állásukból. De ők mindig, minden vasárnap elvittek bennünket egy másik faluba, egy másik községbe, egy másik helyszínre, és mindig hűségesek voltak ebben, és számomra óriási példa.
És most is arra odafigyelek, hogy a 99 éves édesapámat, amennyire tudom, elvigyem a templomba, mert ő már nem tud elmenni, de én elviszem, és tudom, hogy neki mennyire sokat jelent a szentmise. Már nem hallja azt, hogy mit mond a pap, már nem hallja az orgonát sem szinte, csak a szemével követi az eseményeket, és mégis bele tud kapcsolódni, mert az övé lett a szentmise. És vannak, akik azt mondják, hogy de mindig ugyanaz történik, hát unalmas a mise. Gyerekkoromban, fiatalkoromban is azt mondtam, ó, nekem ez nagyon unalmas, a prédikáció esetleg, na hát az valami új dolog, de odafigyelünk, akkor a Szent Lecke, az olvasmány, az evangélium is mindig új, vannak változó részek, és vannak azonos részek. Az, hogyha valaki azt mondja, hogy szeretlek téged, azt ugye halljuk, és szeretjük meghallgatni. Ugyanez van a misében, vannak mondatok, amik visszatérnek, és ahogy ismételgetjük, egyre beljebb és beljebb kerülnek. Egyre jobban elmélyítenek. Nagyon szeretem például a misében azt a mondatot, hogy emeljétek fel szíveteket. Felemeltük az Úrhoz. Na és hogyan? Felemelkedtünk? Nem, ülünk a helyünkön. Tehát nem így fizikailag, hanem valami odaadottságilag. És vannak ilyen mondatok, amelyek megragadnak. Azt a mondatot is nagyon szeretem, amikor azt mondjuk, hogy nem vagyok méltó, hogy hajlékomba jöjj, csak egy szót szól, és meggyógyul az én testem, lelkem. Hát igazából meggyógyul az lelkem, azt mondjuk, de a testre is vonatkozik, és valóban gyógyít bennünket az Isten. Olyan sok helyre elmegyünk gyógyulni, akár gyógyforrásokhoz is, vagy fürdőkbe, mennyi pénzt adunk erre. Isten azonban a misén gyógyít, a szavaival gyógyít. Menjünk el, legyünk éppek, legyünk egészségesek, nem csak fizikailag, lelki értelemben is. De itt mondtál egy nagyon fontos szót, hogy nem elég az, hogy menjünk el, hanem legyünk is jelen. A figyelem szó nagyon fontos. Mert hogy az ember ül egy órát egy helyben, és nem is egyszerű az, hogy ne kalandozzon el a gondolata. De talán pont ezt próbálják, a felállunk, leülünk, és hogy folyamatosan változik ez a ritmus, hogy épp ez, hogy kapcsolódj vissza, nem? Tehát, hogy én ezt így gondoltam. Teljesen egyetértek. Volt olyan gyerek, aki azt mondta, ó, micsoda torna óra van a szentmisém. Nagyon jó. Mert ezáltal én is előfordult már, nem is egyszer, hogy hoppá, már az evangéliumnál járunk, de az is előfordult, hogy állunk, és már az utolsó mondatot mondja a pap az evangélium. Hoppá, mi is volt az evangélium? Tehát ilyen van. De akkor tetten érem magam, ohó, most már figyelek. Meg van, amikor kérem Istentől, hogy kérlek, segíts, hogy tudjak még jobban figyelni, mert te akarsz nekem valamit mondani, és ha nem figyelek oda, ugyanúgy, mint amikor valakivel beszélgetek, és mondja, közben ki tudja, merre jár a gondolatom, és ő nekem akar mondani valamit, és valami lényegeset nem hallottam meg, ami kihatott volna az életemre. Egyszerűen, igen, figyeljünk oda, legyünk jelen. És ezért ülünk, az ülés, az kifejezi azt, hogy igen, kényelmesen leülök és figyelek. Amikor állok, az a készséget fejezi ki, a még a nagyobb figyelmet. És amikor térdelünk, az az imádatot, leborulást fejezi ki. Szeretem a kéztartást is. Sokszor összekulcsoljuk a kezünket, ez az összeszedettséget is kifejezi. A pap kinyitja többször a kezét, mert az ókorban, és Jézus is így imádkozott a tanítványokkal együtt, nyitott kézzel, mert ez pedig a nyitottságot fejezi ki. Ez mindez a mozgás, a liturgia, ez egy csodálatos művészeti alkotás is, amiben bele tudunk kapcsolódni, és hogy mondjak el egy apró dolgot. Egyszer volt egy atya, akit szintén az átkosban elhallgattattak, mert nagyon szókimondó volt, és a kommunisták nem bírták, hogy olyan sok embert magával ragad, és egyszerűen nem misézhetett hosszú ideig. És egyik alkalommal mentem gyónni, de előtte elmentem misére, és meglátom ezt az atyát, kijött misézni, és ezzel kezdte, hogy kedves hívek,
segítsetek nekem misézni. És én mindent megtettem, most odafigyeltem minden helyzetre, ami történt a misében. A mise után átmentem a plébániára, hogy találkozzak a gyóntatómmal, és akkor összefutottam ezzel az atyával, és azt mondta, köszönöm, hogy segítettél misézni. És ő valahogy észrevette. A hívek bekapcsolódnak a szent liturgiába, a jelenlétükkel, a figyelmükkel, és ezt a pap nagyon megérzi. Mert ez közös imádság. És hát az sem egy utolsó szempont, hogy elvárásaink vannak azzal kapcsolatosan, hogy mondjon tartalmas dolgokat a pap, és arra esetleg néha nem is gondolunk, hogy hát lehet, hogy ez a pap ma már 5 településen misézett, lehet fáradt, lehet beteg, lehet esetleg lehet öreg, tehát hogy fogalmazhatunk meg ilyen igényeket, lehetnek ilyen elvárásaink? Az, hogy szeretnénk jó prédikációt hallgatni, szerintem az teljesen normális. De a papjaink emberek, imádkozzunk értük. Ez a mi kötelességünk, nincsenek túl sokan, szükségünk van a mi imánkra, és olyan jó hallani, hogy vannak bizonyos körök, amelyek kimondottan azért jönnek létre, hogy hátulról imádkozzunk a papokért. Ismerjük Mózest, aki kitált kézzel imádkozott, és miközben imádkozott, így az amalekiták nem bírtak az izraelitákkal, de egy idő után elfáradt a keze, és Áron és Húr tartotta az ő kezét, és miközben egész nap tartotta, az izraeliták győztek. Imádkozzunk értük. Befejezésként azt mondtuk az előző adásban, hogy a 10 parancsolat keretet az, egyfajta keretet az életünknek, és hát Isten azt kéri tőlünk, hogy pihenjünk. Tehát, hogy ezt néz szebbet kérhet tőlünk Isten. Ez nagyon-nagyon bátorító, hogy pihenjünk végre. Tehát egy olyan világban élünk, amiben mindenki hajt, nagyon sok mindent próbálunk elérni, másoknak is felmutatni, és lehet, hogy erre nekünk nincs szükségünk. De amire igazán van, az, hogy körbenézzünk, és ahogy a Csabatesi is mondta, hogy csodáljuk meg ezt a világot, amit Isten adott. Tehát nem csak az én munkám, az én robotom eredményét nézem, hanem mennyi mindent kaptam. És tudod, odaállt a mennyben, mert a 7. nap az valami módon elővételezi az örökké valóságot. Egyszerűen rá fogunk csodálkozni Isten gyönyörűségére. Azt mondja a János evangéliuma, hogy az az örök élet, hogy megismerjük az Istent. És a 7. napban valami módon kicsit visszatekintünk. Mi is történt ezen a múlt héten? Mi mindenben vettem részt, és kicsit azok a szálak, amik összegubancsolódtak, kicsit talán kiegyenesednek, és valami többet megértek abból a szövetből, ami az én életem, ami mások élete. És így az én életem szövete egyre erősebb, és egyre világosabb lesz. Így készülünk az örök valóságra, Isten országára. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen. Önöknek is köszönöm a figyelmet. Jövő héten is tartsanak velünk, hétfőn 18 órától a Kapaszkodóban.